Hamarosan szigorodnak a termékbemutatókra vonatkozó szabályok. A KDNP törvényjavaslata például megszüntetné azt a lehetőséget, hogy a helyszínen hitelszerződést lehessen kötni. A párt szerint a javaslatuk az idős emberek védelmét szolgálja. Hozzátették, Magyarországon iparág épült ki arra, hogy az időseket becsapva, megtévesztve, magányosságukat kihasználva olyan termékeket adjanak el nekik csillagászati áron, amelyekre valójában nincs szükségük. Sokszor hirdetnek ingyenességet is, de ez sem felel meg a valóságnak. Rétvári Bence a vendégem, a KDNP alelnöke. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Köszönöm, szép estét. Mindjárt beszélünk a termék bemutatókról, szerintem rengeteg embert érdekel ez, és nincs is olyan ember, akinek ne lenne egy sztoria ehhez kapcsolódóan. De az előző beszélgetést folytatva, van önnek arról ismerete, hogy mit szándékoznak tenni? Lesz még rezsicsökkentés 2018-ig? Hát nyilván a rezsicsökkentés politikára lépett a kormányzat, és óriási harcot vív már abban is, hogy Brüsszellel szemben fenntartsa azt a rezsicsökkentést, amit már sikerült elérnünk. Ez nem olyan dolog, hogy elérjük, átszakítottuk a célszalagot és megvan, hanem ez olyan, ami folyamatos jogi csata, folyamatosan iratokat kell szolgáltassunk Brüsszel felé. Terveznek még rezsicsökkentést, mondjuk a választások előtt? Jelen pillanatban az eddig elért eredményeknek a Brüsszellel szembeni megvédése a legfontosabb, amit Magyarországnak el kell érni, úgyhogy mi ezért teszünk nagyon sok fontos jogi lépést. Mit kell megvédeni Brüsszelben? Melyik részét? Hát folyamatosan az unió versenyszabályokra másra hivatkozva támadja, nyilvánvalóan azért, hogy a versenyszabály a szabály, hát attól még lehet úgy is rezsicsökkenteni, hogy a versenyszabályokat nem bántjuk, nem piszkáljuk, nem? Na, szóval akkor ez még nem dőlt el, én inkább úgy veszem a válaszából, de hogyha lesz, arról van önnek ismerete, hogy ez a bizonyos nukleáris alap, ami tegnap robbant ki, ez a hír az Indexen, ez a bizonyos nukleáris alap, amiben eddig befizetett a Paksi Atomerőmű plusz a költségvetés összeget, ez például van erre komoly szándék, hogy ezt felhasználják, ezt a pénzt, az abban lévő pénzt a rezsicsökkentésről, erről tud valami? Én is csak az interneten olvastam, nyilván az Indexen nem biztos, hogy a leghelytállóbb információk jelentek meg ezzel kapcsolatban, én semmifajta más forrásból ilyet nem hallottam. Na, akkor nézzük a termékbemutatókat. A visszaszorításukra irányuló törvényjavaslatot terjesztettek be a kereszténydemokraták. Mi az, amit a törvénnyel, a törvény szigorításával ön szerint meg lehet akadályozni ezekkel a termékbemutatókkal kapcsolatban, mert ezek most már több évtizedes történetek? És nem csak, hogy több évtizedes történetek, hanem mi is kerestünk nyugat-európai példákat, hogy hol sikerült ezt jól visszaszorítani, és azt látjuk, hogy Hollandiában ez ugyanolyan probléma, mint Magyarországon. Ugyanúgy jelen vannak ilyen szolgáltatók, és ugyanúgy becsapják elsősorban az idős, naív vagy hiszékeny embereket. Az egyik legfontosabb része szerintem a törvénymódosításnak az pontosan az, hogy ugye nem úgy megy el egy nyugdíjas egy ilyen termékbemutatóra, hogy visz magával 80 000 forintot vagy 800 000 forintot, hanem elmegy naívan, mert azt látja, hogy ingyenes programra hívják, és ott közben különböző eszközökkel ráveszik, hogy vásároljon terméket. Ugye van, aki heggesztő végzettséggel beöltözik fehér köpenybe, vérnyomást mér, és azt mondja, hogy ő most egy orvosi diagnosztikai teszt alapján azt mondja, hogy a legtöbbet is hívják, hogy egészség állapot felmérés, majd megállapítanak egy 80 éves bácsinak olyat, hogy egy kicsit már, mint a messzesednének az erei. Igen, és ezt nem egy orvos állapítja meg, hanem valaki, akit beöltöztettek lényegében orvosnak, és vannak nagyon csúnya eszközök, amikkel élnek. Tehát azt mondják, hogy ha jövőre is látni akarja jövő karácsonyra az unokáit, akkor kell, hogy tegyen az egészségért, itt van valami, és ezt vásárolja meg. És ilyenkor azt mondják, hogy nem csak itt van a termék, hanem itt van egy hitelszerződés. Nem hozta a pénzt, nem van. Önök a megtévesztő ingyenességet tiltanák meg, tehát én úgy összegezném ezt a módosítási javaslatot, hogy ez egy rész a háromból. Egy rész a háromból, de egy fontos, és hogy nem ingyenes, a végén nem lesz ingyenes, és ez megtévesztése az embereknek. Na de az a baj ezzel, tehát én azt gondolom, hogy ezt majd kiskapuként továbbra is ki lehet játszani, hogy maga az, hogy oda meghívják az embert, megmérik a vérnyomását, vagy megállapítják, hogy biorezonancia, meg nem tudom mi, meg a csillagok állása alapján magának lehet, hogy egy kis kálcium hiánya, vagy több C-vitamin kellene, idáig ingyenes a dolog. És akkor már nem tévesztették meg az embereket, mert tényleg ingyenes volt az, amit meghirdettek. Hát aztán, hogy utána valamit vásárol tőlük a kedves kuncsaft, az már nem a meghirdetés volt. Tehát nem látja ennek a veszélyét, hogy ugyanúgy megy majd tovább a szigorítás után is? Mi ennek a veszélyét látjuk, hogy a mi különböző beszélgetéseink, konzultációnk alapján ez az ingyenes szó, ez rendkívül sok embert vonz be,
és utána ott helyben szembesül azzal, hogy ez igazából nem ingyenes, vagy csak akkor ingyenes az, amit egy meghirdettek, az. Tehát nem erre fognak továbbra is hivatkozni. Egyrészt ingyenes, de egyrészt akkor ingyenes, ha vásárol valamit. Másrésztről, ahogy az előbb is mondtam, az nagyon fontos, hogy sokan nagyon galád módon azt kell, hogy mondjam, hogy azt mondják, a nyugdíjas a legjobb adós nekik, mert mindig jön nekik a nyugdíj, és abból mindig tudja az 5-7-10-15-20 ezer forintokat átutaltatni és letiltatni a jövedelméből, ezért ott helyben aláírhatják velük a hitelmegállapodást, és mi ezt tiltanánk meg, hogy ha tényleg szükség van arra a termékre, mert vannak olyan termékbemutatók, ahol hasznos termékeket, szükséges terméket normális piaci áron adnak. De hát itt általában 5-szörös, 8-szörös, 10-szeres áron adják azt a terméket. De ha szüksége van rá, akkor utána, ha elmegy egy bankfiókba, akkor köthet rá hitelszerződést. Az a helyzet, hogy ezek úgy... De ott helyben ne tehesse meg, mert nincs gondolkodás ideje. Múltkor pont hallottam egy beszélgetést a Klubrádióban, ott egy érintett mesélt el, de egyébként több helyütt, most a legutóbb az Indexben is ezt olvastam, nem a hitelszerződést kötik ott meg a helyszínen, hanem a potenciális vevő az megbízza az eladót, hogy az ő nevében eljárjon, és neki megfelelő hitelt keressen. És utána az illetőnek, a vevőnek be kell fáradnia már, mivel megbízta és kerestek neki egy hitelt, be kell fáradnia a pénzintézetbe, és majd ott veszi fel a hitelt. Tehát, hogy ez is egy olyan... Az általunk látott és panaszos ügyek jó részében viszont ott helyben volt ez, tehát kihívtak egy ilyen hitelközvetítőt, és mi úgy gondoljuk, hogy ha nem ott helyben köti meg, akkor mégiscsak van egy napja, 2 napja, 3 napja, azat végig tudja gondolni, hiszen nagyon sokszor ilyenkor után azért nem állnak el ezektől a szerződésektől, mert ott van a szégyenérzet, hogy mégiscsak el kell ismerjem, hogy becsaptak, átvertek, inkább kifizettem, inkább most másfél évig kenyéren is fizenélek, de akkor ez a hitelviszonyon végigmegyek. Itt akár a pénzügyi szervezetek állami felügyeletének, vagy bármely pénzügyi ellenőrző szervnek ehhez nincs köze, hogy egy pénzintézet képviselője egy ilyen ad-hoc jelleggel összehívott termékbemutatóra ne menjen ki, mert ott az ügyfélnek nincs módja, lehetőség és megfelelő ideje átgondolni ezt a hitelfelvételt, meg az se, hogy milyen feltételekkel veszi ezt fel. Hát mi teremtjük most meg erre a lehetőséget, mert mi is azt láttuk, hogy ez óriási probléma, és éppen ezért kell itt egy kvázi gondolkodási időt adni. Ugye a korábbi jogszabályok megadták a lehetőséget, ezt kb. 3 éve fogadtuk el, hogy 14 napig el lehet állni ettől a szerződéstől, tehát 14 napon belül visszaadom a csodálatos takarót, meg az elektromos mágneses párnámat, vagy a soha le nem kozmáló edénykészletemet, és kérem vissza érte azt a pénzt, amit kifizettem érte. Csak hogy sokszor ugye egy termékbemutatót igazából mi nem látjuk, de 3-4-5 cég szervez, és mindegyik részért más felelős, ezek eltűnnek, ezért azt mondtuk, hogy meg is kell teremteni mindenképpen annak a fizikai lehetőségét, hogy valaki ezzel élni tudjon az ellenállási joggal, ezért írjuk kötelezően elő, hogy ügyfélszolgálatot kell üzemeltetni, legyen hova visszavinni ezeket a termékeket. Most akkor ajánlom figyelmébe az Indexnek az ezirányú tényfeltáró, oknyomozó riportján, ugyanis 7. kerületi központi helyen lévő frekventált szálloda haljában van mi ez a termékbemutató, majd utána a 628 kilós Turmix gépet, amit mintegy 400 000 forintért sikerült megvetetni az idős hölgyel, azt a világ vége után 6 kilométerrel egy gyártelepre kell visszavinni. Van ügyfélszolgálat, de ki fog oda kibumlizni mondjuk 70 évesen egy ekkora súlyjal? Hát ezért fontos, tehát, hogy az ügyfélszolgálat sem mindegy, hogy hol van. Telefonvonalat kell üzemeltetni, amin a nyilatkozatot meg lehet tenni, azt nyilván nekik rögzíteniük kell, utána nyilván visszavinni. Adott esetben fontos, hogy ez a megyének egy központi helyén legyen, tehát ez fontos, hogy hol legyen. Oda lehessen jutatni, de legyen egy fizikai hely. Nyilván, hogyha valaki elment amúgy a termékbemutató miatt is a város másik végébe, akkor nyilván valószínűleg a terméket is a város másik végébe kell visszavinni, de 14 nap alatt meg kell adni a lehetőséget, hogy konkrétan kötelezően legyen egy ilyen hely, mert most az is lehetséges, hogy azt mondják neki, hogy Nyíregyházáról menjen el Sopronba, nem ott megyén belül, általában ezt szervezték, ott kell ezt az ügyfélszolgálatot üzemeltetni, ott kell a visszaadás lehetőségét biztosítani. És tényleg lézeres agystimulátort is forgalmaznak? Hát egy olyan videó is készült, amikor a fogyasztóvédelemnek mentek az emberi, hogy szerintem sokan látták, ez nekem is volt 5 éve, ez ilyen divatos kulcstartó volt, ilyen zseblámpa volt rajta körülbelül, és az lehetett menni, könnyebb is betalálni az árba. Igen. Ezt kellett az orrukba belerakni, és úgy nyomogatni, és így nyomogatja 30 ember az orrát. Kajakra egy egész kulcstartót fel hát az orba? Pici volt az a kulcstartó rész. Azért... Azt bele kellett tenni az orba, és itt nyomogatni kellett, és akkor ez elvileg az agyát stimulálta. 50 000 forint.
Ezt ugye a kínai piacon valaki megkapja kb. 200 forintért, de lehet, hogy 50 000 forintért adták el ezeket a termékeket. Ez egy óriási piac, milliárdokat húznak ki elsősorban a nyugdíjasok zsebéből évről évre, tisztességtelen módon. Ez a törvénymódosítás, aki tisztességesen vitte eddig is az üzletét, normál haszonkulccsal, azoknak nem jelent problémát, de akik több 100%-os haszonnal megtévesztve és eltűnve pár év után a hatóságok látóköréből végezték, azoknak most viszont bezárja a kiskapukat. Az a baj, hogy nagyon sokan nyitogatják ezeket a kiskapukat, sokat kell bezárni, de mi rajta leszünk a következő években is. Beszéljünk róla sokat, talán ezzel is segítünk, hogy felhívjuk a figyelmet. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én köszönöm. Rövid reklám, aztán várom önöket vissza, itt lesz Dávid Ferenc, aztán Gulyás Balázs.